Rendkívüli és egyben zárt ülésen fogadta el Gyulaváros képviselőtestülete azt a megállapodást, mely a leendő járási hivatal helyéről és azokról a jelenlegi polgármesteri hivatali dolgozókról döntött, akik január 1. napjától már a járási hivatalban fognak munkát végezni. Dr. Görgényi Ernő polgármester elmondta, a gyulaiak életében nagy változás nem lesz, hiszen továbbra is helyben tudnak ügyeket intézni. A keddi testületi ülésen leginkább az volt a kérdés, hol lesz a járási hivatal. A járási hivatal székhelyének a kijelölése képezte többek között tárgyalás alapját itt az elmúlt hetekben, talán hónapokban is. A városvezetésnek nekünk az volt az alapvető szempontunk, hogy az állampolgároknak ne problémát okozzon a járási hivatal felállítása, hanem egyfajta könnyebbséget jelentsen az ügyek intézésében. Ezért kiemelt szempont volt számunkra, hogy a járási hivatal az a városházán belül kerüljön elhelyezésre. Nem akartuk, hogy a polgároknak már megint azon kelljen gondolkodni, hogy akkor az ügyet azt most hol kell intézni a városon belül. Az egy helyen történő ügyintézés úgyis az irányvonal, ezért fontos, hogy itt legyen a járási hivatal. Meg is sikerült állapodnunk a kormányhivatallal arról, hogy a járási hivatal akkor a polgármesteri hivatalon belül kerül elhelyezésre. A járási hivatal tehát a polgármesteri hivatal Gerlóci szárnyában lesz január 1-től. A létrejövő hivatal több feladatot is átvesz a polgármesteri hivataltól. Ezek az okmányiroda, a gyámhatóság és a szociális feladatoknak egy része. Most ezekkel a feladatokkal az itt dolgozók is átmentek, illetve ezen felül még a járási hivatal létszámának a kiegészítésére bizonyos létszámokat még át kellett adni, és így jött ki az a testületi döntésben az átadandó személyek száma, hogy 31 főt adunk át, és 3 üres státuszt. Ez azt jelenti, hogy természetesen, hogy nem csak azokat adtuk át, akik konkrétan a feladatokkal kerülnek át, hanem még egyéb, nyilván egy szociális ügyintézésnél volt vonzata a pénzügyi osztályon is, tehát nyilván, hogy ezeket a feladatokat is átadtuk, és ezekkel együtt a pénzügyi osztályon is személyeket. Durkó Károly, a Gyulai Városbarátok körének képviselője az ülés után elmondta, fontosnak érzik, hogy a város tulajdona ezután is a város tulajdona maradjon. A városbarátok úgy gondolják, hogy semmiképpen ne adjon át ingatlant a Gyula városa a mostanában megalakuló járási hivatalnak. Tehát mindenképpen őrizzük meg ezeknek a tulajdonjogát. A használatba vétel, valamint az átmeneti időszakban se sérüljön az a szolgáltatás, amelyet a Gyula város polgárai kapnak itt a városházán. Nagyon fontosnak tartottuk azt hangsúlyozni, hogy azok a városi értékek, itt műtárgyak, azok a festmények, amelyek az első Gyulai Művésztalap működése alatt készültek, valamint a később vásárolt Gyulaváros tulajdonában lévő képek Gyulaváros tulajdonában maradjanak, tehát mindenképpen figyeljünk arra, hogy ezek a tárgyak ne vesszenek el egy átalakulási folyamatban. Az ülésen a képviselők végül megszavazták, hogy a Gyulai Várszínház legalább további 3 évig használhatja a Kossuth utcai ingatlant.